Hölgyeim és uraim, kedves nézők, közeledik a halottak napja, a mindszentek és internacionálisabb embereknek a Halloween, úgyhogy ma ismét elkalauzollak titeket, ami egy nehéz szó, a félelem és a misztikum világába. Mert hogy? Itt van nekünk Golyák Jana, akire már korábban reagáltunk, fantasztikus tesó félelmekbe, és azóta egyébként meg is hívtak, hogy menjek velük félni, de hát én hülye válaszolni nincs időm, nemhogy elmenni, de hogy innen is kifejezve respektációmat az ünnepekre való tekintettel, most ismét egy horror kalandban lesz részünk, ugyanis ne menj be egyedül! A címe a videónak, amit most meg fogunk nézni, úgyhogy mindenki fogja meg valakinek a kezét, vagy valamelyik másik végtagját, és nézzük meg, hogy milyen borzalmakat találtak a Janáék már megint. Be tudunk egyáltalán menni? Nem tudunk bemenni. De. Bújj be. Csak szólj, hogy itt vagy, és elmegyünk. Megígérem. Ez mi volt? Na jó. Tesó. Tesó! Menjünk, tesó, menjünk. Föl volt írva a falra, hogy fasz! Hát ezek fix szellemek! Most az csapódik. Ez amikor meg ott vagyunk, akkor meg a föl is csapódik. Én nem akarok bemenni, hallod? Csak mondd, hogy itt vagy, és azonnal elmegyünk. Nem akarunk bajt. Azt a mindenség, itt szellem volt! Sziasztok, srácok, lány! Para live! Na gyerünk, ezt vajon Ruth Wilson megjelenik-e? Indítjuk a mai paralive-ot, itt vagyunk egy elhagyatott kórháznál. Kövessétek őket TikTokon is, mert live-ba mennek a parák amúgy. Most családban vagyunk kettő, Ricsi Sanyi dolgozik a részvétvégén. Itt kell bemászni, hogyha bármi gáz van, akkor csak itt tudunk menjünk kijönni. Vissza, gyorsan, nehogy beszorítsanak. Most csak ketten vannak, baszki, a nagyon kemények. De hol vagyunk? Nincs ilyen felvezetés, hogy ez egy elhagyagyott elmegyógyintézet, vagy blaha aluljáró, hol vagyunk? Butás ez az épület, amúgy. Itt a harmadik szemet láttátok a falon? Illuminátus. A kalandunk ezen része még egész nyugodt volt. Egy omladozó épület, többnyire üres szobákkal. Néhány apró hangon kívül nem is igazán figyeltünk fel semmire. Legalábbis egy bizonyos pontig. Átvizsgáltuk a pincét. Az első, amikor tudod, hogy megjön az első tesó, onnan tudod, hogy el kell kezdeni félni. És az első emeletet. De minél több időt töltöttünk bent, annál furcsább hangokra lettünk figyelmesek. Olyan, mint a becsuktak volna valami ajtót vagy ablakot. Ez hallatszott. Egy-kétem, és ráadásul ott van, nem ennyi fel. Nem látszik, hogy mekkora egy boomer faszkalap vagyok, hogy egyből azt jut eszembe, hogy valószínűleg csak egy szerencsétlen hajléktalan ott él, aztán meghallotta őket, basszus, és bezárta az ajtót. Az a fej! Ez én vagyok bármelyik horrorjáték első 10 perce után. Tesó! Tesó. És ott van mögötte pont a felirat, hogy I see you. Hát ha ezek a srácok nem művészek, akkor nem mondjátok, hogy bárki az. Nem, hogy lehet, hogy csak a szél, de ez nagyon para. Gyere. Ez itt van ezen az emeleten. Fehér cipőbe és fehér zokniba mentek izé szellemet vadászni. Hát akkor hogy fogjátok, mert rátok tapad az ektoplazma és észre se veszitek. Azt ráadásul otthon anyád mit fog szól? Bocsi. Én nem tudom, hogy melyik ajtó ez. Ez a itt van. Hú, de. És ki van írva rá, hogy see you. Az már több helyen ki volt írva. Érdekes. Bárki is legyen itt, az angol. Ha ez sehol sem nagyon biztos. De soha ennyire még nem izélt. Ez nagy baj lehet, mert lehet, hogy ilyen nacionalista angol szellem van itt benne, és nem szereti a magyarokat. Lehet, hogy angolra kéne váltani. És amúgy a fosok is mi legyen? Mondjuk az van odaim, hogy I see you. Mármint, hogy félés. Jó. I see you. Hát lehet, hogy ilyen kis izé, most ne legyetek már ilyenek. Hát most más. Tájszólás beszél, vagy izé határon túli angol szellem. Ne legyél már paraszt. Menjünk oda bár. Ez mozog. Nézd, ez az ajtó mozog. Menjünk be.
Hát, meg kéne nézni, nem? Na jó, menjünk. Mondjuk fúj a szél, az látszott kín a fákon, de... Ne, mi? Oh. Nézd arra. Nézd! Figyelj! Tesó, ez mi a f***? Én nem tudom. Ez hogyan történhet meg? De most nem fúj a szél. Nem! Ne. Esküszöm! Há, hogy? Na jó. Ez mi volt? Na, ezt nem tudom. Ez gyanús. Ez gyanús. Én hitetlen vagyok, de azért ez azért gyanús. Nem tudom. Hallgatóz. Mondjuk családapaként az első dolgom lenne, hogy szétszedem, egy kicsit megolajozom. Tehát érte, egy VD40-nel mindent meg lehet küldeni, az sose árt, de ez most már csak az én hozzáállásom. Hallgatóz. A srácok, a húzat az nem egy irányba mozgatja, vagy ilyen hirtelen nem mozgatja két irányba? Hát nem láttál még videójátékot, ugye? Silent Hill. Na jó, menjünk át a végén. Hogy nem tudom, hogy látok, hogy megy egyébként. Én értem, hogy húzat, csak... Nézd meg, és a hitetlen csetelők, mert hogy ez live-ba megy TikTokon, és a hitetlen csetelők itt elkezdenek húzatolni. Undorító bazzek, hogy ezt kell elviselniük szegény tesóknak. Ez egy nagy hoppanás volt. Itt? Innen? Onnan. Ups, miszklik, várja, hol vagyok? Bazd meg, de ne. Ez a ajtó. Mondjuk én kurvára beszarnék, hogy tényleg folyamatosan izé nyekeregne egy ajtó. És mi jön nekem? Na menjünk. Felhívnám a figyelmet a tartószlopra, a fő gerendára középen. Szerintem se normál. Nem hiszem. Nem tudom, hogy... Meg akkor a többi ajtó az miért nem mozog? Normál esetben én is azt mondanám, hogy húzod, de hát ez... A többi ajtó az miért nem mozog? Kibel folyamatosan. Na erre nem tudtok válaszolni ti se, ugye? Ugye? Hitetlen kutyák. Ez kopogás volt. Ó, Istenem. Van itt valaki? Még most szól és elmegyünk. Iratkozz fel! Ne haragudjatok, de ez a bélmozgásom reggel 7-kor, ez a hang, nem az, hogy menjetek. Ugyanilyen hang van, esküszöm, amikor egyedül fönn vagyok reggel a fürd. Egy az egyben, most nem azért, hogy tudom, nem kíváncsi rá senki, de az ugyanez. Még most szól és elmegyünk. Akkor miért nem? Hazudtak. Na ezért halt, szegények. Ezért kapja el most őket a szellem. Hát szólt nekik, és nem tartják be. Átverték a szellemet. Hát az angol határon túli angol szellemeknek is vannak jogaik. Ez most nem azt jelenti, hogy itt kell maradjunk amúgy, hogy nem szólt, hogy menjünk el. Élőben ebből a különös morgó hangból mi nem igazán hallottuk ki ezt a szót, viszont a nézők egyből lecsaptak rá. Utólagosan visszahallgatva valóban elég érdekes. Szóval. Igen, a nézők ismerték fel. Na most, ha egy valamit megtanultam ugye internetes tartalomgyártóként a nézőkről, az, hogy amit a nézők mondanak, arra figyelni kell mindig, hiszen a nézőket nagyon szeretjük, ugye? Szóltak, azt írják, hogy szóltak, de én nem hallottam semmit. Kamerában lehetett valamit hallani. Én amúgy csak akartam mondani, hogy nagyon jó az adidasos tornazsák, de a nessai.hu-n lehet kapni jobbat. Csak ez csak így ért, hogy lehet, hogy az jobban lepergeti a szellemeket amúgy. Mi volt ez a huppanás? Azt megijedtem! Menjünk el előre az emeletről, mondd nagyon gyorsan.
Úristen. Szedjük le az ajtót, azt mondják. Minek? Szedjük le az ajtót. Mit csinálunk az ajtót? Nem tudom, de hogy most valaki. Ezt el is hiszem, hogy ez ilyen nézőktől jött ötlet. Szedjétek már le az ajtót, de pedig kattíts ki a helyéről, nézzük meg, hogy lebeg-e, bazzeg. De Jan is megint összefossa magát, mint mi, akkor jobb, hogyha nincs fönn az ajtó, nem? De vágod, egyik másik ajtó sem mozog, csak ez az egy. Tudom, ez az egy, ennyi mozog. De az a durva, hogy hangosabban nyikorog az ajtó, mint hogy beszélnek. Ez körsz lenne, hogy leszednénk ezt az ajtót? Én nem tudom. Én mondjuk nem tudom, hogy hogy működnek az átkok, de ez egy jogos kérdés. Nem tudjuk szerintem leszedni. Ez be van gyógyulva. Jó, ne, hagyjad. Jó. Bocsánat, elmagyarázom, tehát ez a mozdulat, ami itt történik. Jó, ez, ne, tehát ez nagyjából pont az, mint amikor egy random háztartási tárgy itthon nem működik, és a feleségem megkéri, hogy próbáljam meg megjavítani, és így oda megyek, hogy hát nem sikerült, kicsi, megpróbáltam, az nem értek hozzá, csöpög a csap, hát én ránéztem, majd elmúlik, nem tudom. Nem rongálunk, srácok. Menjünk. Menjünk át a másik épületbe. De srácok, onnan tényleg hangokat hallottunk. Nagyon durva hangok jönnek, tehát hogy ilyen... na várjál, next épület, ez kombós. Brutál, ilyen nagy dolgok dőlnek, vagy raknak odébb dolgokat. Beindult a porszívó. Szerintem menjünk le erről a szintről, nem? Indulás. Meg. Gyorsan. Még rájuk küldték a esőtáncot is. Menjünk gyorsan, gyorsan. Volt csattanás? Azt a meg. Volt csattanás. Te se azt hallottad? Onnan jön. Most mi csináljunk? Megyünk a másik kérdésre, melyik legyen? Amúgy szívom a srácok vérét, de tudjátok, ki a faszom benne be egy kivilágítatlan elhagyatott épületbe, bazeg este. Zéró közvilágítással. Tudod mikor? Bemenjünk, nem? Jó, gyorsan, menjünk. Hát hülye vagy, a konyhában nem merek lemenni egyedül este, mikor sötét van. Be tudunk egyáltalán menni? Meg nem tudunk bemenni. De. Jó, bújj be. Kamerát, hát, vagy tudsz jönni? Igen, menj. I love you, ez a szeretet háza. Hát végre! Az előző az a megfigyelő épület volt, de ez a szeretet háza. Itt nem lesz ártó szellem. Hát menjünk, nem? Figyelj, ott az az épület, ahonnan a hangok jönnek. Dörörör. És oda hol tudunk bemenni? Ezt nézzük meg egyszer meg. Ez mi volt? Na jó, menjünk. Hát akkor menjünk ki. Várja, ott volt fölírva a nyilacskára, hogy fölfele van a faszember. Látjál? Ott van fölírva. Várja, azt ki kell kockázzuk. Enhance, hívjátok a chatről az NCIS nyomozóinkat? Ott van! A faszember! Nem, faszhaver! Faszhaver van fölfele. Hát nem csoda, és szex is. Hát ez tényleg a szeretet háza. Nézzétek, meg fölfele van a faszhaver, meg a szex is. Na jó, hát nem csoda, hogy csattogás jön. Mi a picsó, mi a... Hát ott... Szerintem ki? Ez nem igaz, hogy ezt a szél csinálja. Ez biztos. Hát eddig ilyen nem volt. Lehet jönne. Lehet. Akkor mégis ebből az épületből jött a csattogás? Nem. De amúgy a srácok rendelkeznek ilyen combat potenciállal? Tehát, hogy ők így grándolják magukat, hogyha valami gáz van, akkor így tudjanak reagálni? Tehát, hogy ilyen ektoplazma elleni védőkesztyűt, amivel fizikailag kapcsolatban lehet lépni a szellemvilággal, meg ilyen lézerpengével így felszerelkeznek, mikor így mennek. Vagy ők abszolút ilyen non-combat megközelítéssel járják be ezeket a helyeket. Csak kérdezem, mert nem ismerem a Janáéknak a lóriát. A nagyobb abból jött, de ebből is. Vagy meg. Jó, várjál. Ja. Tesó, ez nem igaz. Ez nem jó. Ez nem igaz. Ez nagyon nem jó. Vagy meg, tesó. Jézusom! Na az ők para, hogy már le is esik valami. Ott!
Ledobta az 50 forintost, mert összetört a visszaváltós üveg, azt ledobta dühébe a szellem. Figyelj! Szerintem ez a lépés lett. Én nem tudom, mit csináljunk. Hát, amikor már érted, a Sam Winchester se tudja, ott baj van. Menjünk a rákba innen, nem? Megnézzük meg? Hát én nem tudom. Mi az ez? Eső, nem tudom, ez nagyon rossz. Onnan is hallom, meg innen is. Az a baj, másik éppen. Két, most izé közé, a két hang közé szorultak. Nem tudják, merre menjenek. Na ez csapda! Hát, és rohadtul esik az esőt, szóval innen sem tudunk kimenni. Nézzük meg. Hoppá! A Jana! Nagyon lassan, lehet, hogy csak a szél, nem? Vagy mi legyen? Ilyenkor szét kell válni amúgy. A Csilla jól mondja itt élőbe. Ilyenkor szét kell válni. Menjünk haza. Hát én nem tudom, hogy mit csináljunk. Jó, tudod mit? Megyek előre, akkor fogd meg. De nem azzal van a baj, hanem hogy egyrészt szétázni se akarok, másrészt meg... Most, hogyha ez valaki ott verdesi, ezt azért verdesi, hogy menjünk innen igen. A picsába. Hát igen, na! Who you gonna call? Ghostbusters! Amúgy ez nehéz dilemma. Megázok, vagy segbe kúr egy szellem. Bocsánat, na. Halló? Nehéz döntés. Itt vagy? Van itt valaki? Halló? De hát angolok! Azt kell kérdezni, vagy azt kell, hogy show yourself, Ruth Wilson. Baj, hogy fölmenjünk és megint elkezdi verni ezt a szart. Tessék, nagyon lassan indulunk el fölfelé. De ez nagyon para. Na mindegy. Halló? Yes. Az már ott egy foreshadowing. Légy szín, ne ütögesd azt a valamit. Meg minket se. Nem szeretnénk harcba szállni, csak esik az eső. Nem tudunk elmenni. Nem szeretnénk harcba szállni. Innen tudod, hogy egy igazi szigmával van dolgod. Visszafogottam finoman. Nem szeretnénk harcba szállni. Ebből mörcsöt kell csinálni, Jana. Ez kurva jó ez a mondat. Nem szeretnénk harcba szállni, és valami kis szellemecske logót. Ebből csináljátok mörcsöt, ez kurva jó. Most semmi. Nem szeretnénk harcba szállni. Hát ez nem sok mindent lehet csinálni, ez csukódik. Ez a másik épületbe jön. Ez onnan jön. Mi a szor ez? Nem tudom, ez a másik, ez egy sokkal nagyobb épület, tesó. Nagyon menjünk, gyors. Miért? Csanád a kemény, ő a karatés. Na, ő a kombat. Te mit tud mozgatni a szél? Ne hülyeskedjünk már. Dobjunk fel valamit, azt írják. Megyek, várjál. Csak ne dobjanak ránk semmit. Ja. Ne dobjatok ránk semmit, léci. Tesó, csukva van az ajtó, azt hogyan mozgattok? Not latyó today. Én azért figyelem a jeleket, mert jó magam is most már tapasztalt szellemvadász vagyok. Not latyó today. Bazd meg. Tehát, hogy kicsit tanulják a magyar nyelvet azért, mióta Magyarországon élnek a szellemek. Volna bármi is. Én nem tudom, hogy honnan csapódott. Mind a kettő csak. Ez innen? Ez itt van. Várjál, innen. Én jobbról hallottam. Jobbról. Onnan. Reap Gary. Láttátok a Reap Gary feliratod? Halló? Ez Gary lesz. Gary, eredetileg George, ugye? Na, bazd meg. Ne csapkodj már, Dick. Ha nem akarunk, mi volt a mondat? Ha nem akarunk konfrontációt. Gyorsan eljutottuk a ne csapkodj már, Dickig. Ajaj. Én nem akarok bemenni, hallom. Nem akarunk konfrontációt, vagy mi volt? Nem akarunk harcba szállniból. Igen, eljutottunk a ne csapkodj már, Dickig. Nem, nézzük meg a felsőmát, vagy menjünk. De bassz, innen hallom jó, a csapódást. Ide menjünk be. Jó, menjünk. A lapot. Halló? Azt írek, vannak nyilak a falon, kövessük. Jó, hát kövessük.
Hú, ott nézd meg a live instrukciók. És ki tudja azt, hogy nem a szellem hatolt be a live chatre mondani, hogy merre menjenek amúgy, és csapdába csalja őket. Ki vannak törve az ajtók? Nem tudom, de hogyha itt megint csattam valami... Nem. Akkor az a nyakadon lesz, öcsi! Én nem attól fosok, hogy előttünk csattam, hanem hogy mögöttünk. Hát, egyik se túl kellemes. Ugye a sound design-ja még mindig jó a videónak, hozzáteszem, amilyen zenéket aláraknak, azok jók. Halló? Yes, help. Ki? Help. Hallod? A George az. George. És ott egy cipőnyom? Igen. Valaki be volt zárva itt egy szobába. Ezt az ajtót meg nézd meg. Ott van kell. Latyó bratyó, a pokol! Ezt. Miért vagy? Ja, a pokol nevezető ajtót nézem meg. Aha. Nézzük meg. Köszi. Figyelj, ezért pokol kapuján nem akarok belépni. Ah! Szartál, mi? Ugye, nem? Jó. Elnézést. Akkor most cseréljünk. Tesszük, nagyon meleg van ebben a szobában. Tehát olyan irány. Figyelj, szerintem ez lehet, hogy... Na mindegy. Mi? A pokol nevezetű szobában meleg van. Hát mert lehet, hogy a pokol kapuja. Lehet, hogy pont egy interdimenzionális átjárót találtak. Hát a felirat. Hát... És mivel, hogyha energiaital gyártanak itt? A fene tudja, ahhoz is kellhet hő. Pasztőrözik a szépen bele a energiát a italba. De só. Jó, akkor ezt most betudhatjuk a szélnek, nem? Tehát ha minden csapódik, az... Hát remélem. Nem merek bevenni. Most igazából kicsit én is be vagyok fosva. Ilyen hőkamerájuk nincsen tényleg? Meg ilyen spiritboxszal nem dolgoznak a srácok? Nagyon magunkra vagyunk utalva. Igen. Itt vannak a nyilak, aha. Aha, jó van, oké. De hát erre voltak az előbb, nem? Ezt hallottad? Aha. De nem egyen lejjebb voltak. Tesó, most itt van az az ajtó, az előbb csak volt. Up, ennél följök, hogyan menj? Menjünk erre. Ajzé megy előre, a csanád megy előre, mert ő ajzé, a kombat. De mi van írva? Nem tudom, ez valami hell. It's not hell if you like how it burns. Aha, jó. Ez jó. Kedvesnek tűnik. Nézzük meg először. Szerintem az Petőfi írta amúgy. Ezt a folyosót. Tör! Aha, akkor ez volt az. Ott lakik. Figyelj, ez az ajtó. Menjünk ezen, nézzük meg. Lehet, hogy ezt az ajtót kéne leszedni, mert ez nagyon para. Bazd meg! Én azt hittem, ez csapódik. Remélem nem az lesz, hogy a végén kiderül, hogy csak macskák hágnak a plafonon. Ez is csapódik. De milyen érdekes, hogy most az csapódik, ez amikor nem csapódik. Amikor ott vagyunk, akkor meg a föl is csapódik. Ez, na ez hogy lehet? Aha, mindig ott csapkodják, ahol nincsenek. Na erre ki tud logikus magyarázatot mondani? Véletlen lenne? Nem hiszem. Kirázott egyre. Kúrnak az egerek a falban. Ez befogcsik, gyere. Tudom. Szia! Várj, súrlódás. Hello! Halló! Csak szólj, hogy itt vagy, és elmegyünk. Megígérem. Csumi! Csak mondd, hogy itt vagy, és azonnal elmegyünk. Nem akarunk bajt. Mikor anyám ez? Hát, tulajdonképpen mondta! Most azonnal! Mi volt? Ad ide! Gyorsan csere, fogd meg! Ad oda! Az emberi túlélő ösztön,
amikor a Homo sapiensből továbbfejlődtünk Homo influencer russzá, akkor még nem tudtuk, hogy a menekülő ösztönünk a fog meg tesó, vedd át a kamerátra fog kifutni, de látjuk, hogy hogyan reagál az ember a nehézség alatt. Ez mi volt? Nem tudom, gyere gyorsan, kiabáltunk, menjünk innen, menjünk. De ne, ne oda! Ne oda! Menj ki. Tesó. Á, de nem ruhát volt. Hallottam surlódni. Ott valaki felkelt. Ruhasúrlódás volt. Olyan, mint a gyárnyakat láttam volna ott az alsó. Igen? Szólj, ha itt vagy, és elmegyünk rögtön. Szerintem itt vannak. De hazudnak, mert nem mennek el. Megígérem. Az, hogy kijött az őrült? Ez lépés. Na jó, menjünk innen. Azt a cliffhangeres mindenségit. Azt a mindenségit neki. Hát még folytatás is lesz, vagy lehet, vagy azután már lehet, hogy lett is. Nagyon durva. Hát abban a piacban, like, hölgyeim és uraim, Golyák Janna és a többiek, hát megint fölkeltették az érdeklődést, de sose találják meg a szellemed. Hát hol a szellem? Most már egyszer meg kell találni. A legutóbbi videó, amit megnéztünk, az nagyon jó volt, mert ott a végén még volt is valaki, de itt most nem talál. Itt most egy nagy cliffhangerrel véget ért, mert itt ezen a nagy telepen még vannak felfedezetlen részek, úgyhogy hát meg kell nézzétek a srácokat, hogyha meg akarjátok tudni, hogy végül megtalálták-e az angol külhoni szellemet. Összességében ez nem volt olyan erős videó egyébként, mint amit a múltkor néztünk meg a szellem kastélyos, tényleg, ahol még a izé templony is volt, meg minden gyontató fülke. Az nem volt olyan erős most, de alapvetően a hangvágása még mindig jó. Abból a szempontból még mindig kényes nekem a kérdés, hogy ilyen elhagyatott épületekbe bemegyünk. De nem tudom, hogy ez megint ilyen magánterület volt-e, meg hát szerencsétlen társadalom peremén rekedt társaink alvását se jó megzavarni, de nyilván nem tudom, hogy milyen előkészületekkel készülnek ezek a videók. Mindenesetre szórakoztató tartalomnak kiváló. Én pedig, mint szakavatott szellemkereső érdeklődéssel figyelem ezeket a próbálkozásokat. Köszönjük a Golyák Jana és csapatának a szórakoztatást. Ez annyira nem volt nekem meggyőző ez a videó, de figyelgetni fogom, hogy mivel jönnek elő. Alapvetően egyébként ez a live-os koncepció és utána vágott videó egyébként egy kreatív dolog, hogy ők így élőbe mennek. Így ennyit így el tudok ebből maximálisan ismerni. Köszönjük szépen a videót!